Üdv mindenkinek, ahogy a múlt héten már beharangoztam, ma kicsit csönd lesz, maximum a mi hármunk hangját fogjátok hallani, meg a drónt. Cserébe az időeredmények meg nagyon jók lesznek, hiszen lesz velünk Tesla is, meg Porsche is, már is kezdünk. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. János, hozzád fordulok, Tesla, volt már itt azért elég sok, emlékszem én arra, hogy 4 kerékkel csúszkáltatok itt előttem, arra is emlékszem, hogy elképesztően jó 47-es időket tud a performance. Ugyanakkor ez még egy kicsit szexibben néz ki, nem tudom, hogy ezt tesz-e hozzá, de ezzel engem már megvettek. Mit kell pontosan tudni arról, amivel ma fogunk menni? Hát ugye ez is ez a performance-nak az egyes változata, de nem azért van itt, hanem azért, mert van egy magyar csapat, ez a Randszán nevű csapat, akik elkezdtek ezzel foglalkozni, mint tuning. Szerencsére fokozatosan, tehát először csak futómű meg fék, és majd egyszer, ha eljutnak oda, akkor majd egyszer a motor is talán, de még az ülés sem a következő cél, mert hogy az ugye nem a oldaltartásáról híres. Viszont ami nagyon érdekes benne, és szerintem ez az egyik kulcs, hogy olyan tejfutómű van benne, aminek van egy kis elektronikája, és egy nagyjából magától váltogatja az G-erőktől, meg a sebességtől függően, hogy keményíti a magát, ami szerintem tök jó lehet. Ugye egy picit ül is az autó. Elvileg nagyobb fék is lett volna rajta, viszont a elszáró euró árfolyam az nem segítette a projektet, úgyhogy most a széria fék van, de ugye LBC betétekkel, tehát hogy azért más a betét, mert a normál betét az ugye szintén nem nagyon bírja, azt láttuk mi is, mikor a performance-en már mentünk, úgyhogy ez egy ilyen nagyon izgalmas autó, és hát ha látod a gumikat, a semi-slick, ami miatt... Pont erre akartam mutatni, hogy a felni gumikombó az még egy... Igen, tehát a semi-slick, ami miatt bár ugye nem szabad sokat menni elektromosra, hogy leadja a max teljesítményét, mégis menni kell, hogy bemelegedjen a gumi, úgyhogy ez egy ilyen érdekes lesz. Talán az elmúlt években most ez igazán először fontos a játék, mert itt gyakorlatilag az első pilótának lesz esélye. Hát meg az elmúlt évek után most nagyon fontos lett, ugye a másik autót a Nigel barátunknak köszönhetően jött ide, és hát egyből a guminyomás bűvkörébe kerültünk, úgyhogy azzal tehát most az elmúlt 5 percig beállítottuk mind a két autón a tutit, hát remélem, hogy majd így is fognak menni. Csabi, 2 olyan autó, ami ugyan villanyos, de mind a kettőt szereted, és szeretjük is, hiszen a Tesla bizonyított, a Porsche ez meg ugye közöd is van. Mit vársz a Teslától, hiszen azért mentünk ezzel már tényleg nagyon-nagyon meghatározó időket? Igen, a Tesla az mindig egy kakuktojás, több oldalról lehet vizsgálni. Itt mindig mosolyogtunk rajta, és nem pozitívan, vagy hogy mondjam, nem negatívan, hanem inkább elismerően, mert azért itt, mikor egy Model 3 performance-szal mentünk, az mindig egy nagyon vicces volt, ahogy az auto megy, az elmebeteg. És itt a 2x2 kilométeren nem is tűntek föl a hiányosságai az autónak. Ahhoz képest egy elektromos autót semi-slick gumin látni, ez kicsit ilyen képzavar, de a menetteljesítményhez mindenképpen jó. A fékétől kicsit félek, de itt szerencsére a nagy fékre nincsen szükség, úgyhogy talán az nem lesz vészes. Én Model 3-mal egyébként azóta egy hosszabb kiránduláson vettem részt egy kedves barátainkkal, nekik egy Model 3 performance-uk van, és azzal mentünk külföldre, így kipróbálni, hogy ez milyen feeling, és utazni is meglepően kellemes volt, a töltés, minden tök jó volt, de az feltűnt, hogy most az autópályán kicsit elkezdesz rajolni vele, Németországban, hát a fék az egy fékezést kb. Az se legyen olyan nagyon, az se legyen, elkezd hullámosodni, elpuhulni, tehát hogy az nagyon nincs a helyzet magaslatán, úgyhogy nem arról szól, hogy ez folyamatosan terheld, úgyhogy hát ahhoz, hogy ebből rendes pályautó legyen, azért dolgozni kell rajta, az biztos. Nagyon kíváncsi vagyok a futóműre, mert egyébként pont az a kedves barátom is úgy kezdte, mikor megvette, hogy azt hiszem az első héten szériagátló kuka, és ő kávét rakott bele,
és akkor így már értelmezhető lett a történet. Meglátjuk, nagyon, nagyon kíváncsi vagyok ilyen szempontból. És mi a mondás, mi a ideális hajtási arány ott az egértévén? Minden ránk van bízva, még a guminyomást is ránk bízták, úgyhogy akinek mi a kényelmes. Jó. Egyébként nem akarok, akkor 35-65-en. Valami olyasmivel mentünk. Nem akarok nyomást helyezni rátok, de a legjobb Teslás időtök egyébként 46.392, és itt a 46 azért az játszátok le, hiszen tényleg fontos lesz az, hogy ki fog kezdeni. János, a döntés nálad van. Légy férfi. Azért úgy gondolkozik. Légy férfi. Menjen ő. Menjen ő. Nem sikerült. Nem. Légy férfi. Nem. Na, gurulok egyet. Jó. Hogy jó autók. Ez a kivitel, meg igen, én is csupa jót hallottam róla, hogy azért ez a 200... Nagyon kíváncsi leszek, hogy ez egy melegítőkör az mire volt elég. Hát kiderül. Hamarosan. Az baj, ezek annyira erősek, hogy... Azért az egyenesben nagyon elindul. Azt a mindenségét. Ott látszik, hogy keményebb. Igen. Na, ez a hang kellett nekünk. Igen, ez a mai adásra kellett a háttérben, igen. Darálja elő. Igen. 123 a bemeneti sebesség. Azért az a jó fehér aszfalton. Nem látom benne a 46.3-at, aztán megint lehet, hogy majd én fog csodálkozni, csak azért, mert nincs hangja, de én azt érzem, hogy szenved a kanyarokban, nem? Lehet. Egész szépen vár a kigyorsításra, Csabi. Nem volt rossz maga a kör, az tisztának tűnt. Nem éreztem a 46.3-at. Időmérés első kör 45,512. Összidő 1 perc 25,990. 45-öt. Figyelj! Két körön a Merci GTC, meg a Toyota GRMM versenyautó, meg M5 Competition. Egy körön a 45-öttel, nyilván a Teslák között nem mondom, mert meglepő módon elől van. Hát figyelj, utcai autóból a GTC van előtte, a Merci az 4 tizeddel, meg 718-as Spider az is 4 tizeddel, de a Taycan Turbo S 45-588-a az már mögötte van. De mindjárt itt van a Taycannak a lehetőség. Hát mindjárt itt van a lehetőség, hogy ezt a 700-adot visszahozza. Gyakorlatilag igazániból pont ahhoz az időhöz kell hasonlítanunk, mert Teslákon belül mindegy is volt, úgy látom. 8 tizeddel gyorsabb, mint a korábbi. Figyelj, végig azt mondogattam, hogy nem látom benne a 46-os időt, nem, mert 45-ös. Úgyhogy megint beégtem, de ez már szerintem mindennapos, úgyhogy a Teslák között nem kell beszélgetnünk róla, 8 tizeddel a leggyorsabb Tesla, ami viszont nagyon érdekes, hogy az abszolút sorrendben nyilván versenyautók vannak előtte, meg hát egy-két ilyen különlegesség, mint a GTC, Merci M5 Competition, vagy 911 GT3 meg Turbo, de ami a Taycan Turbo S eddigi leggyorsabb körét illeti, ezt a 45-588-ot, még azt is alulmúlja 700-addal. Úgyhogy lesz majd a műsor második felében mit bizonyítania, és az arcodból ítélve lesz is feladat. Milyen volt menni vele? Nagyon érdekes volt. A gumi az nyilván még nem hozta csúcsformáját, főleg elől érdekes. Hátul úgy egész jó. Azt néztük, hogy tologatja. Hátul egész jó. Maradtam a 35-65%-os hajtásnál, az tök jó, egy picit a hátulja megmozdul, de még mindig az eleje nem úgy fordul, ahogy azt tudna még a gumiba, úgyhogy lehet, hogy az neked egy picit jobb lesz, de a futómű a szenzációs, azt kell, hogy mondjam. Tehát ez a futómű, amit aláraktak, ez
ez nagyon jó. Nem túl kemény, nem túl lágy, nagyon semlegesen, egyszerűen tartja az autót, tehát hogy egy gonddal kevesebb. De őszinte. Tényleg, köze nincs a széria gátló szethez, az egészen biztos. Elképesztően jól működik, az nagyon megdöbbentő. 2 kör alatt a fékkel sincsen gond, mert ugye semmi, tehát tök jó megáll, elfordul. Irreális, mert senki nem fog személyszlik gumival járni utcán egy ilyen autóval, tehát hogy ez nem egy valós körülmény, de szürreális kombó. János, ne hagyd tovább merülni, úgymond. Ja. És relatíve könnyen vezethető. Az milyen meglepő. Tehát, hogy Egyébként azt néztem, hogy sokkal kevésbé úszkáltál úgy, mint a szériával. hát mert a semi-slick az nem csúszik annyira. Igen, mert ugye a szériával itt keresztbe hosszában hát négy itt ilyen nagyon szépen festetted. Sőt, simán. a második körbe vártál vele, és ott nem is úszott meg, hanem ott csak Azért, mert addigra már megvan a hőmérséklet, tapad, és adhatod a gázt, és megy, mint a bolond. Tehát, hogy lehet, hogy most még jobban fog tapadni. Konkrétan Jani bevallotta, mert kíváncsi voltam, megkérdeztem tőle, hogy miért hagyta, hogy te menjél először, és azt mondta, hogy nem zavarja azt, hogy veszt 50 lóerőt, akár a feszültségből, mint az, hogy a gumihőmérséklet meg mennyit fog számítani. Igen. Tehát ő erre tippelt, hogy jobb lesz az, hogy az autó futóműve meg a gumia jobb lesz, és nem fog annyit számítani az, hogy igazániból egy picivel gyengébb, hiszen van miből veszteni. Nagyon kíváncsi vagyok egyébként, igen, tehát itt arányaiban a padlógázas rész nagyon kevés ugye ezen a pályán. Ha egy nagy egyenes pályán mennénk, ahol sokkal nagyobb a tempó, ott valószínűleg máshogy döntő is. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy így a kettőnk között, illetve az autó hogyan tudja ezt a teljesítményszintet tartani. Bár a hűtés most elkezdett visszább venni, tehát igen. Szerintem nem melegedett annyira túl. Ugye nincsen 40 fok, ez azért segít neki. Meglepően jó volt, ez a futómű, ez tetszik. Ha a Teslám lenne, nincsen, de ha lenne, akkor valószínűleg beszélnék a srácokkal, hogy van ez. Hogy ez Ez most nem azért, mert ez nem reklám, nem fizettek érte semmit, de egyszerűen ebben most kifejezetten jól működött. És a Cuzánbenben beszélgetünk egy 45 feles időről, az meg még kimondva is. Úristen! Jó, azt nem tartom továbbra se reálisnak, mert senki nem fog semi-slick gumival járni. Nem. A tuning még oké, a semi-slick nem, tehát hogy nyilván egy széria autóval hasonlítjuk, egy széria Porsche-val hasonlítjuk a széttuningolt, vagy a komolyan tuningolt Teslát, de akkor is most jelenleg elektromosból azért ez botrány. Beteg idő, tehát hogy igen, botrány. Tehát no comment. Viszont izzadságszagmentesen. Tehát, hogy És pont ez volt még érdekes, amire utaltál, hogy ráadásul mindez könnyedén? Abszolút. Ez teljesen hibátlan. És méretben ugye az segítség. Ja, 123 az átmeneti sebességet. Azért az is. És szerintem lehet, hogy marad benne, mert úgy nem mertem teljesen végignyomni neki, mert azért fene se tudja, hogy mi történik, de semmi nem történik. Tehát, hogy ezzel, ha még 2 kör van, lehet, hogy lehetett volna még egy picit faragni belőle. Nem nagyon, de pont az átmenetnél ott azért egy kicsit ellibbentettem, hogy biztos legyen a helyzet. Nagyon érdekes, az egyenesben nyilván látványosan nagyon gyors. Ja, már itt is van? Már itt is van konkrétan, igen. Hova siet? Én nem tudom. Lehet, hogy arra megy, hogy idő? Ja, 125. igen, akkor még. Ott a rázón egy össze is ért neki a gátló egy picit. Igen, azért még rátett egy lapáttal. Kíváncsi vagyok, hogy ez időben jelentkezik-e. Hát valószínű, akkor mindenhol jobban tud fordulni. Igen, azért ezek a Cup 2-esek az ilyen 60 fok gumihőmérséklet fölött kezdenek el. Hát 40-50-nél már azért kezd jó lenni, de igazán 60 fok fölött. Mondjuk egyébként az ő taktikáját mutatja, hogy gyorsabban tudott menni, hiszen akkor az nem, elméletileg a nyomásból nem vesztett. Igen. Vagy nem annyit. Nagyon agresszíven megy a kocsi. Nagyon komoly. Tényleg kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Én is. Igen, ő is. Időmérés első kör 45,8. 3 tized. Idő 1 perc 26,591. Mind a két körön 3 tized. 6 a vége. Akkor nem jött be. Akkor nem jött be. Még így se. Hogy a tempó nagyobb, de akkor nem igazán jött be.
Igen, mert egyébként ha második kör az övé lett volna, akkor mondtam volna azt, hogy még gyakorolni kellett, vagy megszokni, de Igen, nem. mert pont ugyanannyit kapott elsőre, mint másodikra. Igen. Akkor jó volt a próbálkozás, de nem jött be. Cserébe Mondtam, hogy legyen fiú. Igazából az egész körödben azon tippelgettünk, hogy vajon a taktikát bejön-e, Ja. de nem. De nem. Igen. Nem, mind a két körön 3 tizedet kaptál, tehát még azt sem mondhatjuk, hogy az volt a probléma, hogy nem érezted meg elsőre, mert nem, ugyanannyit kaptál elsőre, mint másodikra. Holott az átmeneti sebességet gyorsabb volt, 125. Igen, ott Igen. tudtam egy kicsit hozni az egészen. Valószínűleg nekem ez a kerékdőlés, ami van, ez nagyon nem fekszik. Ugye az én nagyobb bekormányzásom minden egyes kanyar elején eltolta az elejét. Aha. És akkor így ugye nekem egy ilyen furcsa volt, mert ugye azt meg éreztem, hogy a hátuljával kb. Mindent meg lehetne csinálni, de nem tudtam azt a tempót sose bevinni. Ugye próbálkoztam, hogy legközelebb majd még jobb lesz, még jobb, sose. Úgyhogy gyakorlatilag minden kanyar bejáraton ott elhagytam egy izét, és tudatlanul kolbászolásig visszatalálja az Akkor már ívre, nem jó. Igen. és a Lehet, hogy még kigyorsítások nagyobb majdnem dőlés mindenhol kéne van, neked tök elől. jók van, igen. Ettől függetlenül a 45-800 kimondva a te időd is egy botrányosan jó eredmény. Persze, meg nagyon jó kocsi, meg tényleg a futóművel nagyon jó, annyi, hogy ez most nekem, ami most arányban van a két tengely között, az nekem nem jó. Hát már nekem is azt mondtam, hogy az eleje gyengébb volt. Igen. Tehát, Én hogy, azt hittem, egy picit a gumival még visszább jön. igen, de nem. Tehát nekem még rosszabb lett, és valószínűleg azért, mert én még határozottabban kormányzok Igen. be, mint Csabi. Ez még inkább kidomborodott. És mondom, a kigyorsítás meg mindenhol azt írtam, tehát tök jó megyek ki, csak befele nem tudom azt a kanyartempót bevinni. Picike szünet, némi reklám, a srácok addig melegítik a kezüket, mert azt gondolom a Taycannál ezek után még jobban fog számítani, hogy ki megy elsőnek, és hát most akkor a Porsche visszavághat, hiszen ebben a pillanatban, amíg ti a reklámot nézitek, addig a leggyorsabb villanyidőnk Tesla. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Na hát, és ahogy említettem a reklám előtt, akkor újra Csabihoz fordulok. Ezt az autót mutasd be, de már igazániból nem kell bemutatni, hiszen volt már itt ilyen Turbo S talán több ízben is. Az volt a baj, hogy nem volt jó az időjárás sose. Jelenleg ugye van egy 45-ös 700-addal lassabb ideje, mint a másik oldalunkon látható Teslának, de kíváncsi vagyok, hogy erről az autóról mit tudtok, és mit fogtok tudni kihozni belőle. Milyen hosszan? Egy nagyon rövid PR szöveget kérünk, Jó. mert egy idő után lekapcsollak. Ez a Porsche-nak az első teljesen elektromos modellje, de ami a lényeg, ugye ez a legerősebb verzió, nyilvánvalóan összkerékhajtású, egy villanymotor elől, egy hátul, 2 fokozatú váltó hátul, bár lesz jelentősége, mert olyan 80-90 körül kapcsol kettesbe, de ezt egy picit érzed. Tehát egyébként. 15 méter után. Igen. A Turbo S az azt jelenti, hogy a legerősebb ebből a verzióból. A Ride program Launch Control módban 761 lóerő és 1050 Nm. 0-100? 0-100 ugyanannyi, mint a 911 Turbo S, a katalógus adat ilyen 2,8. Tapadási viszony függvényében akár még alul is tudja múlni. Mire végig gondoljátok, hogy mi az a 2,8, már eltelt. Ennyi. Igen, és amiről híres ő is, vagy hát még nem, de lesz, hogy ugyanúgy, mint a 911, ezt tudja. Elindulsz, megállsz, nem melegszik túl. Tehát, hogy az a durva, hogy a hűtési rendszere is olyan az akkumulátornak, meg mindennek, hogy ugyanazt a programot, amit egyébként Porsche rendezvényeken előfordul gyakran a Launch Control mód, ugye 911-jel, hogy folyamatosan rajtol az autó. Hát mert annyira szürreális élmény, hogy elképesztő, azt ez is tudja. Csak ebben még elképesztőbb, mert hang sincsen. Tehát, hogy aki ebben mondjuk utasként próbálna azt átélni, az rendesen rosszul hang, lesz. amit neked be is kapcsoltam, mikor teszteltük. De az a GTS hangzás, az egész más, ott abban van egy egyedi GTS hangzás, ebbe is van hangzás, de szerintem annélkül fogok menni. Légrugózás, összkerékkormányzás, összkerékhajtás, viszont méretileg nagyobb, mint a Model 3, úgyhogy itt nekünk még az lesz. Súlyba is szerintem fölötte van. Úgyhogy tengelytávban is fölötte van, és nem semi-slick gumi. A gumi, azt azért még meséljük el, hogy azt mondtad, hogy eddig Michelin-nel és Pirellivel próbáltad a kocsit, Igen, ez pedig egy Goodyear. Ez egy Goodyear, ilyennel még nem mentem, úgyhogy az a része az ismeretlen lesz.
Tőled nem is kérdezek semmit, mert nem tudnám úgy semmit mondani, csak beledumázol a műsorban. Na, mesélj! Én azon meg szoktam lepődni, mert ugye néha látom, hogy miket hordanak össze így egy ilyen pályanapra, hogy oktatgassanak, és hogy tényleg ilyenekkel mennek a pályanapon is, a Porsche napon is. Van, hogy ezzel mész a 9-11-ek között, és bírja, és így nézd meg a fék méretét, tehát hogy azért az sokat elárul. Figyelj, ekkora pizzát már egyedül nem tudok megenni. Isztambulban, ugye ott van olyan Porsche program, ahol elő szoktam fordulni, például ott taxisztatunk is Teslával. Ez egy nagyon érdekes. Taycannal. Tehát, hogy... Ez a promóban jó lesz. Igen. Tehát, hogy ilyen is van a taxisorban, és megdöbbentő. Lehet vele keresztbe menni, lehet vele ugyanúgy driftelni, és mondjuk az isztambuli F1 pályán padló gázos üzemmódban, ilyen taxi üzemmódban is egy 7-8 kört kibír túlmelegedés nélkül, ami azért elég durva. Az kevés benzines bírja ki. Urak, egy... elektromosban meg kevésbé. Igen, egy nagyon fontos játék következik, és egy nagyon fontos döntés. Megyek akkor én. Ugyanúgy a második nap szeretsz menni. Melegítesz egyet? Egyet mindenképpen. Na hát azért belemegyek a Porsche-kba, hogy ijesztgetést elő tudjak adni, hogy Zusammenben Porsche ügyileg mi a helyzet. GT3 RS a csúcs, nem? GT3 Cup 42.968, utána az utcai RS, az a 43.679, utána a Cup Rally változata, utána 991.2 GT3, utána Turbo S, az 718-as Boxster Spider, és aztán jön a Taycan Turbo S, ezzel a 45.588-al, aminél most ugye jelenleg egy minimálissal gyorsabb csak a mellettünk látható Tesla. Méghozzá 7%-dal, ugye a 45.512, amit most néznünk kell. Hát, kiderül, fiatalember majd. Az nagyon fura, hogy nézem a listát, és oké, hogy a 35-37. hely környékén nézelődünk, ami már önmagában is pofátlanság 45-ös idővel, igen. De hogy csak versenyautó van a környékén, tehát ilyen Rally 3, olyan RX, ilyen pályautó. Hát figyelj, ugye, szerintem 45 alá, hogy bemenjél, ahhoz egyrészt már tényleg lassan szligumi kell. Igen. Tehát, hogy az tényleg, és ilyen 42-8 most a pályacsúcs, vagy mi a... Beleugrom az utcaiakba, és az utcaiakban egyébként a 9. helyen van a Taycan Turbo S a 45.588-al, úgy, hogy bocsánat, benne van a versenydróm, mert ide van sorolva, tehát igazániból autóból a 8. Aha. Maradok és szerintem ebbe a listába. Ja. Porsche, Honda NSX, Porsche, Merci GTC, M5 Competition, Taycan. De például, ha úgy nézed, azt hiszem a GT3 RS-en, meg a GT3-on is semi-slick volt. Igen. Tehát az első, ami a Turbo S volt, ami hasonló gumi volt. Meg az NSX, amik utcaim voltak, igen. Igen, tehát, hogy igen, a 718-as szintén semi-slick volt. Eleje, 44 vége az a top időnk utcai gumival. Igen, nem semi-slickkel. Igen. Azért az na. Én nem hiszem, hogy sokkal jobban fogunk tudni menni, mint a múltkor. De talán jobban. Én egy picit félek ettől a Goodyear-tól, de meglátjuk. Cserében most az időjárás ugye sokkal jobban kedvez neki. Mind a hőmérséklet, mind a pályahőmérséklet, mert egyébként azt hiszem, hogy 22-re ment föl, ha előbb jól mértem. Csak ne árnyékban mért. Nem, napon. 23 fél. Aha. Egyébként az azt jelenti, hogy konkrétan ilyen óránként 3 fokot emelkedik. Abban még lehetne. Ott már ő kapcsolgat, meg állítgat. Meg legyakorolt egy rajtot, úgy látom. Igen. Hát meg ez jobban melegít a gumit. Forgalatta minden 4 kerék. Igen, hát vannak azok a márkák, amivel jót akar menni. Mindennel, de ezzel pláne. Hát figyelj, ciki lenne, nem menne jót, már amennyit ül ezekbe. Na mondjuk az igaz. Igen, forgattatja a kereket alatta. Lett egy új nyom, nem a legideálisabb íven, de van. Igen, próbálgatja szerintem, hogy az a gumi hogy viselkedik. Igen. Na. És ott van. 99 a mérési ponton, eddig 87 volt a leggyorsabb sebesség. Ugye az elejét. Egy picit tolja az elejét, igen. Ott is sajnos. Mondjuk az egyenes az eltelik elég. Igen, hát jó, csak ilyen időnél már tényleg ez a fontos, hogy befel a kanyarba mit tudsz még. Igen.
kúrja felé. Azt a kurva. 114, igen, ez a baj. Meg hát az, hogy a kormánymozdításra 4 kerékkel átcsúszott az egyenesen keresztbe. Egy sávot. Ez egy ilyen küzdősport lett sajnos. Ez rosszabb idő lesz, mint az első. Igen. Itt egy... Nagyon sokat kellett várni a szegénynek. Összidő 1 perc 28,591. Hát 7 tizeddel gyorsabb annál az időnél, amit a szemerkélő esőben nyomtunk vele, de ugye 8 tizeddel lassabb cserébe meg a legjobb idejénél, a 45-588-nál. Kurva sokat számít a gumi. Át kell csavarozni a Teslának a kerekeit. Aha. Nem lettél a gumi feltétlen rajongója? Nem, nagyon nem. Nagyon nem. Láttuk a szenvedést. Nekem a legszebb része az volt az egésznek, amikor a nálunk lévő egyenesben egy kormány mozdulat le egy sávot 4 kerékkel arrébb csúsztál például. Igen. Sajnos a szemerkélő esős idejénél 7 tizeddel gyorsabb cserébe, a legjobb idejénél meg 8 tizeddel lassabb, 46-374. Nem vagyok ennek a fennye továbbra se, tehát nem fordul egyszerűen az eleje úgy, ahogy az annak kellene. Nincs az a tapadási szint, hiába lőttük be a nyomást, ez nem az én márkám. Úgyhogy kicsit túlzottan is akartam ennek ellenére, de egyszerűen nem megy. Tehát nem fordul be sehova, ahogy kellene. Ennél sokkal többet tud az autó. János. De cserébe élménynek élmény volt. Nyilván gondolom. Mindent úgy hagytam, ahogy mentem vele. Ja. Az első gumit lecserélhetted volna. Igen, sajnos, ja. Egyébként elektromos hajtásban alapvetően így is a harmadik eredmény. Ő, a korábbi Turbo S és aztán ez. Tehát egy pár ezreddel még gyorsabb, mint a széria Performance 2. Aha. Úgyhogy... Nem, de hát itt a gumit kell rárakni. Ez is gyári első szeret, de nem tudom, biztos van más előnye ennek a guminak, nekem ez nem. Nekem ez nem jön be. Szenvedtél. Igen, nagyon. Egyből az első kanyarban nem tudtam ráfordulni. Már azt is hallottuk. Cserébe meg a rajtod az 99-es sebesség volt, ami az eddigi 87-hez képest. Azt Jánosnak valami volt is, mert 77 nála meg valami lekapcsolt. Igen, de nem nyomta ugye a gázt. Egyébként elképesztő játékos. Tehát, hogy hiába hát egy... melegítőkörbe láttuk. simán hátul, keresztbe, ahogy akarod, bárhogy megy. Tehát a 1050 Newton az 1050, és egyből ott van. És azt nem a szél hordta össze. Azt nem. És bocsánat, de szóval hiába elektromos, de ez is Porsche. Tehát, hogy annyira jó kezelhető a nagy tömeg ellenére, meg minden ellenére. János, úszkáltassa ide-oda. De ő se tud befordulni vele. És az a kemény, itt tolta az elejét, oda meg beúszott keresztbe. Igen. Tehát kellően szenved Jánosunk is. Igen, azért mondom, hogy... Gondolom már is melegedett akkor. Ezt nem tudom megmondani, én nem értek ehhez. Ehhez pont nem. Ehhez. Egyébként ez ugyanaz a gyártó, amely a VTCR-be is kiemelkedő gumikat gyárt.
kör 48,569. Hát majd elmondja. 1 perc, Valami volt. 31,103. Nyilván hát azt már rajtban is láttuk, meg hát az összes csúszkálását láttuk, hogy Nem, ebből most így lehet, hogyha egy picit le tudok faragni, és önuralomban erősebb vagy. de nincs abban az időben, tehát a 45-500 nincs benne. Nem. Az akkor van benne, hogyha két tulaj megállapodik és kereket cserélnek. Milyen cuki leengedte magát? Légrugó. Ha? Mesélj, az időt inkább el sem mondom, de gondolom tisztában vagy vele, hogy... Ugye, örülök, hogy túléltem. Azt néztem, hogy itt tolta az elejét, ott keresztbe mentél, a rajtnál valami szituáció volt. Rajtnál elrajtoltam, ahogy rendesen beszédültem, hogy a kocsi így... Hát mert látta, hogy beszédültél. Ja. Oké, jó van. Ez engem nevezessen. Kétszer magánál. Hülye ez? Kétszer lemaradt a fék, tehát benyomtam, és nem jött vissza a pedál. Ó. Tehát, hogy az meg ilyen... Most mi van? Tehát, hogy amúgy ilyen nagyon furcsa volt. Szerintem a Csabi már elmelegítette eléggé az elejét, úgyhogy nagyjából mindenben betoltam, mint az őrült, és próbáltam ugye gázzal, meg mindenféle, de akkor meg ugye egy idő után annyira elcsúszik keresztbe, hogy úgyhogy ez egy igazi ilyen küzdősport volt. Hidegen, tehát az eleje sehogy se volt jobb. Igen. Egyébként, tehát az nem azért, mert elmelegedett, az sehogy se volt jobb. Csak ugye nekem utána ugye még rosszabb volt, tehát minden kanyara még rosszabb. És képzeld el ezt úgy, hogy belőttük a guminyomást. Igen. Mi lett volna, hogyha úgy hagyjuk? Tehát, hogy így nagyon ne legyünk szomorúak, urak, mert egy nagyon jó adás volt, és a legjobb elektromos időnk is megvan. Figyelj, annak a futóműve, meg így szemészlikkel nagyon beteg. Nem tudom mire jó, de elképesztő. Tökéletes végszó. Tartsatok velünk majd jövő héten is, akkor is érdekes autókat hozunk, addig is Insta, Facebook, YouTube, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.